Az októberi hónapműtárgyasorozatban két fejfát állítottak ki a Vosinszky Mór megyei múzeum főfolyosóján. Igaz, nem eredeti emlékek, hanem másolatok. Bár ezen mi voltukban is különlegesek. 1934-ben volt Budapesten egy országos református kiállítás. Ez egy olyan kiállítás volt, hogy az ország református egyházközségeiről igazából a vallásos emlékeken, történeti emlékeken keresztül a lakáskultúra, viselet, korabeli, akkori fényképek minden egyházközségről. Ezt a kiállítást a budapesti Vajdahunyadvárában rendezték meg, ami szintén egy másolat, 1934. szeptemberében, és a vár udvarán volt elhelyezve 300 másik, szerte az ország református temetőiből származó fejfa társaságában. Valószínűleg úgy kerültek ezek ide a múzeumba, ezután a kiállítás után, hogy innen is kölcsönöztek tárgyakat erre a budapesti kiállításra, és ezt követően bekerültek a múzeumnak a néprajzi gyűjteményébe. Ezt a kiállítást, vagy a kiállításnak az itteni Tolna megyei, meg főleg itt a Sárköz környéki anyagát Szirágyi Béla Öcsényi lelki pásztor gyűjtötte. Az Öcsényi Református Egyház irattárában megvannak ennek a kiállításnak a levelezései, és hát szerepelnek a levelezésekben azok is, hogy ugye készülnek a fejfa másolatok erre a kiállításra. És ami az érdekes ezekben a másolatokban, hogy az eredeti fejfának csak az érdembeli részét másolták. Így lett egy közel 2 méteres tárgyból egy körülbelül 80 centis replika, ami csak a díszítések és a feliratok bemutatására szolgál, miközben a néprajzkutatókat teljesen megosztja a téma. Vannak, akik már honfoglaláskori vagy azt megelőző korból származó jelképeknek tekintik ezt, hogy folyamatosan használták. Vannak olyan kutatók, akik azt mondják, hogy a reformáció után, meg az ellenreformáció idején vált kizárólagosan a református temetőknek a sírjelév, hogy a katolikusok azok a keresztet használták, az evangélikusok azok pedig, ahol vagy amilyen többségi vallású közegben éltek, attól függően kopjafát, vagy fejfát, vagy pedig sírkeresztet használtak. Ezeket az általában a helyi, fával foglalkozó mesteremberek készítették mindenhol. Bognárok, ácsok, asztalosok vagy bárki, aki értett a fa munkálatokhoz. Most a Sárköz esetében például ugye ezek a Öcsényből valók, nem mondható el, hogy a Sárköznek volt egy külön fejfa típusa, mint például ugye a Bereg megyei református temetőknek a csónakos fejfái. Itt a Sárközben is igazából itt a Duna mentén, Tolna, Baranya megyében használt fejfa formák meg díszítések igazából megtalálhatók voltak. Itt is a Tolna, Baranya megye többi református temetőiben is, tehát önálló sárközi fejfa típus, mint olyan, az nincsen. És hát ugye a fejfák esetében is úgy volt például, mint a koporsók esetében, sokszor festették őket, és akkor a sötétebb volt ugye az idősebbeknek, a világosabbra festett fejfák a fiatalabbaknak a fejfái. Ezeket általában ugye az elhunyt személynek vagy a kezdőbetűit, vagy a teljes nevét írták rá, az életkorát, vagy a 2 évszámot, hogy meddől meddig ért, de gyakran verses formában is szerepeltek feliratok a fejfákon. A Sárközben a fejfák pályafutása párhuzamos volt a sírkövek használatával. Például a verses búcsúszható szövegeknek a használata is fennmaradt a hordozóanyag változásainak dacára. Például ezek is érdekesek, mert meg lehet különböztetni, hogy magyar kőfaragó, vagy például svábkőfaragó készítette a sírköveket, mert például amelyiket svábkőfaragó készítette, akkor azt az ő svábos, de magyaros nyelvezetén írta, tehát egy-két szónál látszik az, hogy nem a magyaros változat van, hanem ahogy ők beszéltek, azt a formát vitte rá a sírkőre is. És hát igazából még az 1960-as években is használtak fejfákat. Sokszor volt olyan, hogy ugye eltemettek valakit, akkor nem készítettek mindjárt sírkövet, hanem először volt fejfe egy pár évig, és akkor utána váltotta fel a sírkő a fejfát.
A faromlandósága miatt a néprajzi szakirodalom is csak a 19. századtól tudja kutatni a témát, pedig nagyon változatos formavilágot képviseltek korukban. Sok helyen, például itt a Sárközben is megkülönböztették a fejfáknak az egyes részeit is, ugye volt feje, törzse, lába vagy dereka, tehát ahogy az ember tudja, a fejfának a részeit is ellátták különböző testtájakra emlékeztető nevekkel. És hát sok helyen volt a fejfán kívül még a lábfának a használata is. Ugye a fejfa került a sírnak a fejfeli részére, a lábfa az pedig az a két rúd volt, amin a koporsót vitték a sírhoz, az pedig a lábfelüli két sarkára tűzték le a sírnak. Mindenen túl Paprika Ferenc és felesége, Szundi Erzsébet már több mint 150 éve elhunytak. Ezek a feliratok emlékeztetnek minket, itt voltak, éltek és szerettek.